Én még akarok egy kicsit élni. Zoom, zoom out, zoom in. Come on, baby, come on. Push, push, push. Oh yeah, push. Go faster, motherfucker. Push, baby, push. Két hülye. Zoom forward. Azt hiszem, egy kicsit elalsztam. Push! Baby! Feste, feste! Hardcore motherfucker! Push me! Push! Kutya, baszd meg! Jön kutya, kettős! Dehogy jön! Mit csinálsz ember? Ivan! Azért már minden csak gól legyenek, de... Jó, Csabi! Gyere szar! Ez az! Olyan kocsma, baszd meg! Csabi, nézd az oldalsó tükrödbe! Okay, very good! Elélveztem, baszd meg! Jó, kicsi videózó! Nem zavar! Világszín egy kicsit rendben. Na, vigyázzol! Na jó, kocs! Come over here! Sétál direkt a kocsát! Csabi, vigyázz, állj meg! Hogy elérte? Két bolond! Robita már egy szétet János alatt az izén, mert nem hiszek. Snack my ass! Állj meg! Összetörötte. Összetörődte? Van még ott a csomó. Van még az a... Van még ott, ahol... Na nézd, jön. Na húzzadok, de többet nem iszénünk előre, te magad. Robi, te aluhatsz ott hátul, bazd meg. Mi a kompartot? Mati? Csekoló. Mit csinál? Kocsi jön biztos. Thank you. Thank you. Lábad kell, most hazaérsz. Izgalmas videó. Kérjük meg kis Gretát, hely! Halljátok-e? Egy kis Gretát kérünk, fi, ez from food. Jó csendben vagytok ott elő. Mindenki jól elhallgatott. Nézzük a filmet. No problem, Rocky! Kicsit jobbra, kicsit balra. Kicsit balra. Sorra. Kicsit arra. Ez megy el? Adjatok egy kormányt, hé! Csabi, add hátra a kormányodat! A kormányt add hátra, mert azért nem tudják irányítani a Zögtető! És akkor nyomunk gyart, egyet. Vagy követ kaptunk. Jó, van jogsit, ne gyere hülyére előre. Neked van jogsid, János! Nekem van. Úgyhogy te kell előlüljél! Nice try! Возьму ключи.
Pusienek a kutyák! Sziasztok, kutya! Kutyák vannak Csabi a házaknál! Ne ordíts most is a kutyáknak, te! Go, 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 go! Hol a kutya? Pont a kutyáknál! Itt né! Salut, la mulți ani! Ce bun! Cu familia? Da? Uite, E bine sus. da, poți să mergi vreo 5 km cu mașina. Aici văd că e lume mult, acolo sus poți să te plimbi. Deși unde e luș, pentru Sani, mai abrupt. Na.